olasz ügyekben, német ügyekben a monarchiának már nincsen mozgástere. Csütörtök délután Pohlmann Ferenc látogatott Gyulára a Középiskolai Magyar Tudományos Akadémia alumni program révén. A hadtörténész 30 éven keresztül kutatta az első világháború történetét, így ezzel a témával érkezett az Erkel Ferenc gimnázium tanulóihoz. A háború és a béke kérdéséről, valamint az 1914 nyári eseményeiről, a világháború kitörésének körülményeiről beszélt a diákoknak. Ez egyik kedvenc kutatási témám, úgyhogy emiatt aztán nehéz szabadulni tulajdonképpen belőle, az ember elkezdi, akkor nehéz abba hagyni. Nézhetően kétségkívül nagyon sok embert nyugtalanít az a párhuzam, amely a 100 évvel előtti események és a mai jelenkori események között időnként fel is élik. És feltétek a kérdést, hogy nem állunk-e egy olyan újabb katasztrófa előtt, mint 1914-ben. Ebben a kérdésben én nem szívesen foglalnék állást, nem vagyok politológus. Én azt gondolom, hogy ami 100 évvel ezelőtt történt, arról vannak ismereteim, amik most történnek, arról kevésbé. Pohlmann Ferenc előadása alapvetően minden diák számára érdekes lehet, hiszen az első világháború szerepel az érettségi tételek között, de ez a téma kifejezetten nagy érdeklődésre tartott számot a történelem fakultációs tanulók körében. 2020-ban indítottunk útjára egy nagyszerű programsorozatot, a Magyar Tudományos Akadémia felhívásához csatlakoztunk, melynek a címe az, hogy középiskolai MTA alumni program. Ennek a programnak a keretében lehetőségünk volt intézményként felkérni előadókat, akik mind a mellett, hogy tudománynépszerűsítő előadást is tartanak itt nálunk, nyilván betekintést engednek a saját életpályájukba is, és ezen keresztül úgy gondolom, hogy elő tudjuk segíteni diákjainknak a pályaválasztását. Elhangzott, az előadás a diákokat nem csak a sikeres érettségi vizsgához segíti, hanem gondolkodásmódjuk is fejlődik.